Sziasztok! Megnézzük, hogy mi következik a következő 2 napban, tehát a következő 48 órában, mire számíthatunk. Szokás szerint 1-es és 2-es csoport. És ezernyi kísérlet után úgy döntöttem, hogy ez a legjobb variáció. Remélem ti is így gondoljátok majd, mármint a hátteret illetően. Úgyhogy neki is látunk. És megnézzük, hogy akik az 1-es csoportot választották, számukra mi érkezik a következő 48 órában. Mit tudhatunk meg? Mit mutatnak meg nekünk a kártyák? Mi érkezik az 1-es csoportot választók számára a következő 48 órában? Mi érkezik számukra? Mi érkezik? Jó. Kijött a főpap, a bátorság, a botok 7-esével, a korongok 3-asához a munkalapja, aztán a korongok 9-eségével a nyereség, és végül a csillag. Tehát 2 nagy arkánum, a főpap és a csillag, ami nagyon jót jelent abból a szempontból, hogy mind a kettő egy nagyon pozitív. Másrészt pedig az, hogy ez egy nagyon erőteljes időszak lesz, akik ezt a csoportot választották számukra. Úgy értem, hogy erőteljes, hogy az univerzum energiái támogatólag vannak itt, mert a bátorsággal, a munka és a nyereséggel azt mondják, hogy ha belemered tenni magad, oda mered tenni magad, ha kész vagy arra, hogy dolgozzál akármilyen életterületeden, akkor meg is érkezik a nyereség. Nem kell miatta aggódnod. Egyszerűen csak tudd, hogyha elkezded csinálni, akkor megjön a nyereség. Persze nem várható el, hogy 2 nap alatt megérkezzen, bár vannak emberek, akiknek nagyon gyorsan megy a teremtés, az ő számukra akár 2 nap múlva, vagy 2 napon belül is lehetséges eredményt látni, illetve attól is függ, hogy mi az az életterület, amiben munkát tesz, illetve ahol veszi a bátorságot és meghozza a maga döntéseit, mert ott már akár 2 napon belül is jöhetnek látható eredmények. Például mondok egy olyan helyzetet, hogy amikor egy se veled, se nélküled kapcsolatban van az ember, borzasztó hullámvasutat él meg, érzelmi hullámvasutat, és hát ott aztán igazán bátorságra van szükség ahhoz, hogy az ember kimondja azt, hogy jó, akkor én itt végeztem, vagy jó, akkor én bevállalom, bármi is lesz. Mind a kettőhöz őrült nagy bátorság kell. De például, amikor azt mondjuk, hogy jó, akkor én itt végeztem, mert hogy engem itt már többször bántottak, és egyáltalán nem vagyok benne biztos, hogy ez nekem kizárólag csak jót hozna, és ezért azt döntöm, hogy lezárom, akkor lehetséges, hogyha ez az ő feladata, egyik életfeladata, hogy határozottan kiálljon a saját dolgai mellett, akkor lehetséges, hogy 2 nap múlva már az élet más területén például lesz egy kis nyereménye, vagy valamelyik munkatársa, vagy a főnöke megdicséri. Szóval, hogy már akár ilyen rövid időn belül is, tehát hogy meghozza a döntést, és akár ilyen rövid időn belül is lehetséges eredményt látni. De például, amikor megtörtént eset, amikor egy hasonló szituációban meghozta a döntését az ember, 3 hét múlva megtalálta őt a nagy ő.
Az például egy másik életterület volt, tehát egy olyan munkahelyről távozott, ami már nagyon-nagyon nem volt az ínyére, nagyon régóta szeretett volna onnan megszabadulni, nagyon sok bántást és kihasználást talált ott, és végre meghozta a döntést, sőt, fel is állt, és eljött onnan, és ahogy eljött onnan, 3 hét múlva találkozott a tényleg nagy szerelemmel, és utána boldogan éltek, amíg meg nem haltak, tehát olyan nagy szerelem volt ez, hogy ahogyan az a filmekben szokás levetíteni, tehát itt ezt hasonlót érzem, hogy amennyiben megszületik a bátorság, és a főpappal itt a hit, az, amit jelent itt jelen esetben, hogy bízzál abban, hogy ha te meghozod a döntést, leszel olyan bátor, hogy megtedd az első lépés, beleted azt a munkát, energiát, ami szükséges ehhez a bátorsághoz, akkor ne legyenek kétségeid afelől, hogy a reményeidnek megfelelő nyereség az majd be fog következni, mondom, tehát kinek így, kinek úgy, de mindenképpen erre van itt szükség, a bátorságra és az, hogy meghozni a döntést. És tulajdonképpen most az égi energiák, ha hiszitek, hanem pont erről szólnak, hogy el kell indulni, meg kell tenni lépéseket abba az irányba, amit már régóta halogatunk, és valahol mélyen tudjuk is, hogy abba kellene indulni, arra az irányba kellene indulni. Csak mindig van és akkor itt mondom, az ördög csábítása, a kísértés, ami megakadályoz bennünket abban, hogy hát, ha mégis jó lesz. Amikor tudjuk, érezzük, a belső hangunk szól, hogy merre kell menni, akkor minden más, azt tudnunk kell hogy az a kísértésnek a szava, az ördögnek, és ugye, hát azért sokan hallottatok már arról, hogy mi jár annak, aki lepaktál az ördöggel, szóval valahogy ezt mindig elfelejtjük, amikor egy kicsit engedni akarunk a csábításnak, hogy azért még meg kell fizetni az árat egyszer. És itt én nagyon ezt érzem, hogy legyen meg a bátorságunk, a hitünk legyen az alapja, a belső hangunk a főpappal, az a belső fényünk, ami megmutatja az utat, hogy hova tegyük a bátorságunkat, és mi legyen az a döntés, mi legyen az a lépés, ami aztán meghozza majd azt az eredményt, amit remélünk, amire vágyunk, ami aztán nekünk a valódi jót elhozza. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek. Nagyon remélem, hogy sokótokkal rezonál, és sokótok tudja ezt a bátorságot magában előhívni, és kívánom, hogy sikerüljön a lehető legjobban minden dolgotok. Sziasztok! És akkor megnézzük, akik a 2-es csoportot választották, hogy számukra mit mutatnak a lapok a következő 48 órában. Sziasztok, akik itt vagytok! Megnézzük, hogy mire számíthattok ti a következő 48 órában. Mi az, ami jöhet számotokra. Úgy tűnik, hogy ez egy kicsit, olyan, mintha az előzőnek a folytatása lenne, vagy legalábbis annak egy másik szemszögből való megnézése, mert hogy kijött a botok 2-es, a kardok 6-os, a csillag, a bolond és a kelyhek 2-es. És ez olyan, mintha azt mondaná, hogy már régóta vársz, de hogyha most rászánod magad arra, hogy a várakozást feladva elindulj egy irányba, még akkor is, hogyha nem tudod, hogy hova visz,
a hajód. Még akkor is, ha nem látod 100%-osan biztosan azt a kikötőt, ahol te majd ki fogsz kötni, ha még csak a reményed van meg, tudd, hogy ez a remény, ez egy ígék által támogatott remény, ami gyógyulást és jót hoz a számodra. És ezt követően, ha már megjön az a gyógyulás és remény beteljesedés, vagy legalábbis már a távolban látszik, akkor egy olyan új útra tudsz rálépni, ami egy olyan kapcsolathoz, vagy akinek munkát érint, annak egy olyan munkához visz, ami igazából a szíved szerint való, amire mindig is vágytál, amit szeretnél, hogy beteljesedjen. De ahhoz meg kell tenni ezt, hogy ezt a várakozást föl kell végre adni, meg kell tenni az első lépéseket, elindulni, már itt fogod ugyan a botot, tudod, hogy hova akarsz indulni, de még hiányzik a bátorság, és ezért mondom, hogy az első csoporttal nagyon összhangban van, mert ott viszont azt mondja, hogy legyen már meg a bátorságod, itt meg azt mondja, hogy indulj el. Tehát itt ne csak az, hogy legyen meg a bátorságod is döntsél, hanem itt már tudod, hogy mit döntöttél, csak indulj neki. És tudd, hogy ott van a remény, ott van a csillag, ott van az új kezdet, és jön a Kejhek 2-es, jön az álom. Ez szerintem mindenkinek az álomlap, a párkapcsolat, és szerintem minden területen, mert azt mutatja, hogy ez egy olyan kapcsolódás, egy olyan munka, egy olyan bármi, amit jóvá hagyott az univerzum, jóvá hagyott az égiek, jóvá hagytak, és ehhez neked semmi más dolgod nincsen, csak elindulni végre. Valószínűleg sokan lehettek úgy, hogy már egy ideje csak úgy vártok, annak ellenére vártok, hogy mélyen a szívetekben tudjátok az igazságot. De itt megint csak azt tudom mondani, hogy mint a másik csoportnál is, hogy azt is tudjátok az igazságot is, meg azt is, hogy igazából mi az, ami a várakozásra késztet. És hogy melyik az igaz. Pontosan tudjátok, hiszen már, mint látszik, már megfogtátok a botot, hogy melyik utat választjátok. Csak még egy kicsit hadd maradjak. Ez pont olyan, mint amikor a kisgyerek korán kelti az édesanyja a gyerekét, mert menni kell iskolába, óvodába, és akkor mondja, hogy csak még egy kicsit hadd feküdjek vissza, csak még egy kicsit hadd csináljam, csak még egy kicsit, mert szóval amikor még úgy alkudozik, amikor még úgy nem akarja, tudja ő, hogy menni kell, tudja ő, hogy... De ez egy olyan érzés most én nekem, hogy csak még egy kicsit. Szóval, hogy várj. Tehát ez az állapotban vagytok, de itt alapok azt mondják, hogy hát most már itt az ideje. Itt az ideje már megvolt csak még egy kicsit, már megvolt sokszor. Csak még egy kicsit várjunk, még egy kicsit hadd aludjak még egy kicsit hadd melegedjek, és találj ki valamit, amitől fel tudsz ugrani, ki tudsz ugrani az ágyból, talpra tudsz állni, egyetlen mondat, egyetlen gondolat, vagy egy olyan barát, egy olyan segítő, akinek ezt elmondhatod, hogy csak egy lökésre volna szükséged, egy kis taszításra, ami elindítana téged, hogy ő, ha van ilyen személy, akkor kérd meg őt, hogy toljon meg, vagy húzzon meg, és indulj neki, mert minden jó lesz, hogyha elindulsz. Legalábbis biztos, hogy jobb lesz a kiszolgáltatott jelenlegi helyzetednél. Még akkor is, ha elsőre nem úgy tűnik. Hosszú távon a döntés jobban kifizetődik, mint
a várakozás, a bizonytalankodás, a jaj, majd megcsinálja helyettünk, ezt nem díjazza az élet. Ez amikor a másikra várunk, akkor nagyon, ha mégis megteszi helyettünk, akkor nagyon nagy pofonnal teszi meg. Sokkal nagyobbal, mint amit érdemelnénk, és utána persze akkor reklamálunk, hogy nem érdemeltem ilyet, de azt elfelejtjük, hogy előtte már lehetőségünk lett volna egyedül dönteni, és nem tettük, utána meg amikor nagy pofont kapunk az élettől, akkor megreklamálunk. Szóval itt én most ezt érzem, ezt a pillanatot, hogy akik ezt a csoportot választották, nekik határozottan az a felhívás, hogy ne várj tovább, kérlek, hanem indulj meg, tedd meg a lépéseket, és bízzál, tudd, hogy itt van minden jó itt van. Tényleg látszik, hogy olyan jó dolgok várnak, csak el kell hinned, és meg kell tenni a lépést. És akik a 2-es csoportot választották, nekik ez jött, érdekességképpen, illetve hogy lássátok, hogy mennyire összefügg az 1-es csoporttal, érdemes megnézni azt is, mert ott, amit elmondtam, az is igaz lehet rátok is, illetve támogató lehet nektek is, és egyébként pedig köszönöm, hogyha itt voltatok, és megnéztétek, és köszönöm, hogyha tetszik, akkor lájkoljátok, írjátok meg a véleményt, ha nem vagytok feliratkozva, iratkozzatok fel. Ha egyéni kivetést kértek, azt a leírásban találtok, mindenfélét, és minden jót kívánok nektek. Sziasztok!